hogy mesterséges intelligencia. Mi a kötjük a nyókend, a szobában lakik itt benn. Aki ezt kitalálja, az kap egy pogácsát. Aki nem, az is. Az intelligencia a változáshoz való alkalmazkodás képessége. Kit fog elütni a mesterséges intelligencia által vezetett autó, hogyha elkerülhetetlen az ütközés? Hát aki előtte van. A kismamát gyermekével, vagy az öreg nénit bottal? Egyiket sem. Nekem van egy titkárnőm, aki mindent tud. Úgy hívják, mesterséges intelligencia. Hogy mi a különbség a jótállás meg a szavatosság között? Ivo bekötyögte a kérdést, de hozzátette. Magyarázd el egyszerűen, konyha nyelven. Ugye? Nem is tűnik olyan ördöngösnek. Tudom, hogy nézni könnyű, de csinálni mindig kicsit izgalmasabb. Ezért a következő videóban nem én fogok gépelni. A projekt az Európai Unió támogatásával, a magyar állam társfinanszírozásával valósul meg. Készült a Széchenyi Terv Plus program keretében.